Új típusú iskolai fizikai állapot felmérést vezetett be a kormány 2014-ben, aminek célja, hogy felhívja a diákok figyelmét a testmozgás és az egészséges életmód fontosságára. A Netfit segítségével 9 mérést alkalmazva ellenőrzik az általános és középiskolások egészségügyi állapotát. A gyermekek eredményeit egy erre kialakított online felületen a szülők is nyomon követhetik. Iskolánkban is tapasztaljuk, hogy vannak azért túlsúlyos gyerekek. Próbáljuk őket is természetesen megfelelően mozgatni. Persze a szülőkkel is tartjuk a kapcsolatot. Azt tudni kell, hogy az iskolánk vöröskeresztes bázis iskola is többek között, illetve hát a férfi vonal a kézilabda, a női vonalon a röplabda utánpótlás bázisa. Ez azt hiszem látszik a mögöttem lévő kupánkból, és rengeteg tornát nyertek a gyerekek. És azért ez segít abban, hogy a úgynevezett túlsúlyos gyerekek is próbáljanak közel kerülni a sporthoz, de ha nem, akkor vannak olyan rendezvényeink, ahol próbáljuk őket mozgatni, illetve a város által rendezett egyéb ilyen amatőr sporttalálkozó. Ezeken részt vesznek a gyerekek. Tehát a szülőkkel is tartjuk a kapcsolatot, és a beszélgetések során esetleg úgynevezett táplálkozási tanácsot, ezt nagyon idézőjelben mondom, próbáljuk a szülőket is serkenteni arra, hogy mozgassák a gyereket, hiszen erre szükség van. A gyermekek 3 kategóriába kerülhetnek a Netfit felmérést követően. Ezek az egészséges, a fejlesztésre szoruló vagy a fokozottan fejlesztésre szoruló fittségi zónák. A túlsúly és az elhízás leküzdésében sokat segíthet a megfelelő táplálkozás, tartják a szakemberek. A menzareform keretében 2014 óta egészségesebb ételeket kapnak az általános és középiskolás diákok. 2014 óta történt a változás, vezették be a menzareformot, és azóta a só. A cukor, a friss zöldségek naponta többször adni, teljes kiörési péksüteményeket adunk, és új ételeket kínálunk a gyerekeknek az étkezésbe. Ez folyamatosan minden étkezésnél valamit, például a rizsnél adunk egy barna rizset pótlásnak, a reggelénél teljes kiörési péksüteményeket adunk, uzsannába csak rostkenyeret és zöldséget adunk hozzá, hogy rostkenyérrel adjuk a uzsannát. Aztán a saját termelésű, a munkáltatunk saját termelési zöldségféléket, saját mini péksébe készített teljes kiörülésű péksüteményeket adunk. A tornaórák keretében végzett Netfit felmérés egyéni kiértékelésénél javaslatot kapnak arra a diákok, hogyan javítható vagy tartható fenn az aktivitási és fittségi szintjük.